Ez ki volt, Podza? Ez te voltál? Ez te voltál? Te voltál? Te voltál? Ki volt az? Ki rosszalkodott? Ki rosszalkodott? Ez ki csinálta? Jaj, ki csinálta? Nem tudod? Nem tudod? És a medence? A gyerekek medencéjét azt kirágta szét. Azt se tudod? Nem? Nem tudod? Biztos a szomszéd volt, igaz? Biztos a szomszéd lehetett. Biztos.